Bocsánat. Mit csináltak ezzel a szép épülettel? Lehet, hogy ide is jön akkor. Hát, elviszi arra szép. Na, jó megkérje. Nem tudom, alulról így. Ki az ott maradt? Végig sötét. Azt mondom, hogy ott állva maradt egy fal. Na, emberek, látjátok, régen még van bárval se lehet azért rendesnek. Most kapok korallergiát, akkor semmi. Figyelj, a Volvo-ba fogsz korolni. Hát ott is volt. Nagyon. Hallod, Peti? Ugye buszsofőr, figyelj, ráütöttünk a Volvo párnál, volt viharban. Hallod, csalók utáni rész képségben van teljesen. Igen, az egy fal az nagyon megáltott. Jó volt a robb. Sőt, ott még a hátsó rész. Ugye? Nem olyan egyszerű itt robbantani Pécsen. Ez csak a hátsó rész. Lassított felvétel, de lassított felvétel és lassan jártam vissza. El mennyivel voltam. Már erre kíváncsi vagyok, az egészet összerakod. Na, figyelj, majdnem lett. Nem tudom, azt a kút. Mennyi törmelik. All in. Hát nem hiszem, ha már jártálna. Azt pedig miért nem robbantottak? Hát. Aztán mennyi törmelik van. Mennyi törmelik van. Figyelj, lehet, hogy önnek is akartuk szerkezeten megmaradni. Na mit is mondtatok? Szar volt a tartószerkezet? Teljesen totális, azon nem is robbantottam. Nem, hát. Csak úgy. Hát. De most akkor... Most jó lett?